Szemet nyiss még egyszer. Ládd, kihúzták álmokban a fejükből mind a képletekkel le nem írható gondolatokat, és ellátták őket mozdulatismétlő algoritmusokkal. Most mozognak, úgy járnak, úgy emelnek és tesznek és vesznek pont, mint a robotok. Ők robotok, téglatestű gomolygások, felhők elhajzott utódai tapadnak az éghez. Szemet nyiss, lámpásaikban hozzák a táj ezután örök Pepita képét, fáradhatatlan, atomhajtású kerti törpék. Most vagy soha, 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 most vagy soha.